A Pitagorasz tétel az euklideszi geometria egyik alapvető állítása. Felfedezését és első bizonyítását az időszámításunk előtt 6. században élt matematikusnak és filozófusnak, Pitagorásznak tulajdonítják. Pedig korábban már indiai, görög, kínai és babilóniai matematikusok is ismerték a tételt jóval Pitagorász előtt, és a kínaiak bizonyítást is adtak rá. A számoszi Pitagorász jón származású filozófus és matematikus volt, aki Krisztus előtt 570-től Krisztus előtt 495-ig élt. A számok atya néven is emlegették őt, mert számára a legfontosabb és tulajdonképpen az egyetlen tudomány a matematika volt. Akkoriban azt tanították, hogy minden dolog kulcsa a számokban rejtőzik. Pitagorász tétele a derékszögű háromszögekre vonatkozik. Szokásos jelöléssel legyenek a háromszög befogói A és B, az átfogója pedig C. A derékszög pedig legyen a C oldallal szemközti szög. A tétel úgy szól: bármely derékszögű háromszög leghosszabb oldalának, azaz az átfogójának négyzete megegyezik a másik két oldal, azaz a befogók négyzetösszegével. A szokásos jelölésekkel, tehát ahol a C az átfogó, C négyzet egyenlő A négyzet plusz B négyzet. A Pitagorász tételt másképpen is meg lehet fogalmazni, méghozzá úgy, hogy egy tetszőleges derékszögű háromszögben a befogók fölé írt négyzetek területeinek az összege megegyezik az átfogó fölé írt négyzet területével. És hogy hogyan tudjuk a tételt szemléletesen bizonyítani? Ehhez ezt a két képet fogjuk felhasználni, ugyanis róluk könnyedén leolvasható a tétel bizonyítása. Vesszük tehát ezt a két nagy egyenlő területű négyzetet, amit az ábra szerint felosztunk kisebb négyzetekre és háromszögekre. Mivel mindkét nagy négyzet területe egyenlő, ezért ha mindkét oldalon elhagyjuk a 4 darab azonos területű ABC oldalú kis háromszögeket, akkor a maradék területének is egyeznie kell. Bal oldalt 2, jobb oldalt pedig egy négyzet vonat, amelyek területe az egyenlet bal, illetve jobb oldalát adják, vagyis azt, hogy A négyzet meg B négyzet egyenlő C négyzet, ami pont a Pitagorász tételnek az állítása. A tételünknek van egy megfordítása is. Ez azt mondja ki, hogy ha egy háromszög két oldal hosszának négyzetösszege egyenlő a harmadik oldal hosszának négyzetével, akkor a háromszög derékszögű. Mindezekkel az állításainkkal pedig már meg is tanulhattuk mindazt, amit a Pitagorász tételről tudni érdemes.